Na, sziasztok srácok! Itt lennénk egy olyan videóban. Ma itt van velünk Lacka. Hello! Eljött a várva várt part szóltam. 2 a Titanicosból. Reméljük tetszeni fog. Azaz. Kezdődhet is. Lacka, melybe menjünk? Gyere ide ebbe. Front. Ja nem, gyere a legszélső random, gyere randomba. Az nem jó, ez sose jó. De egyszerre kell belemenni. Persze. Na, jó gyors vagy. Úgyis különbe dob. Gyere, bejöttél? Várj, 3, 2, 1. De már rég bent vagy. Jó, itt Igen. vagy. Várjál. Ez az. Ez az! Ez az. Már dől a hajó. Srácok, sikerült a lehetetlen. Yeah, boy. És jön a szokásos, szomorú muzsika. Muzsika. Hú, de nem bírom. Lacka, dobjak egy háromszat. Megtanultam, gyorsan fut. Micsoda? Az igen. Ez komoly. Nézd már, hogy vagyok. Már dőlünk? Vagy tudok egy oltat. Menjünk a hajókra. Aztán dobtam egy hátraszatot. Jó, menjünk a hajókra. Stoj. Lacka, de Most siessém, fogjuk de ilyen. úgy zsökkentőre jössz. De Lacka, Igen. várjuk meg a legvégét, várjuk meg a legvégét. Minek? De hogy fogom? Megyek a hajókhoz, megyek rá. Várjál, ezeket még nem tudjuk elindítani. Fuss. Na, gyere. Megyek. Mert gyorsabban megyek, mint az Ajaj, előző be kéne menni part az egybe. ébe. Nagyon. Igaz. Usain Bolt vagy. Lacika, a kapitánynak kéne feloldani a hajókat. Ó, akkor szaladj. Futok, nyugi. Szaladok, már így csak tudok. Nézd, azok már mennek a hajóval. Hol? Arra. Jön a kapitány. És nem Tényleg? tud bemenni. De azok miért mennek már ott? És akkor mi meghalunk? Hát akkor jó, annak örülök. Be kéne Akkor menj menni velük. hozzájuk. Ne, Lacka, nekem Ez is az. kell jönnöm. Tudom, már megyek. Fogos gyorsan, mert ezek elmennek. És elfognak meg. Nem fognak. Most én megpróbálom túl elérni. Ne. Nem akarok itt lenni. Engedj ki átjöttélnek, engedj ki. Ez most komoly, hogy itt bebugoltam. Nyakam ki van törve, és még be vagyok bugolva. Akkor meghaltál. Valószínűleg nem akarok. Jól, most be vagyok bugolva, szóval legalább nem csúszok lefelé. Mentő mellény. De még meg tudok menekülni. Belások a vízbe, és ott van két csónak, és a levéken felül. Jaj, ne! Azt közel van a víz! Ne, játék, ne! Tényleg! Ne, meghalok! Nem tudok leugrani. Remélem, hogyha lemegyek, akkor... Jó, kiszabadultam! Jó, gyere fel! Ez az! Túléltem! Laci, túléltem! Hogy Első hiszem, túléltem! Nem hiszed, de túléltem, érted? Megjött egy megmentő csónak, túléltem. Srácok, ezt hogy éltem túl? Ez nagyon komoly. Túléltük Laci? Marci valaha. Ja, nem tudod. Nem mondhatjuk magunkról ezt. De ti vagytok? Ez az! Hol vagytok? Na srácok, szerintem Lacka még nyomjunk még egy kört, mert ez nagyon jó volt. Gyere. Úristen. Hol vagy? Inkább a halál. Gyere már, kérlek. Egy úgy sokör.
Oké. Gyere ide, előre menjünk. Várjál. Nem laggol. Front, ide Nem gyere, ide gyere. laggol. Ebbe gyere, ez az, ebbe gyere. Gyere be gyorsan. Jó, Itt vagyok. még nem vagyunk süllyedésnél, szerintem Nem még nem is laggolok. ütköztünk. Vamos, végre. Laggolok! Ez az, Játszik! A lag nem ellenünk ez az, játszik. ez az, végre. Ez az első videóra a lag Nézd nem meg, most ellenünk már játszik. Nézd, most már nem gyöknek tőle futok. Még nem mentünk bele a jéghegybe. Ja, akkor menjünk. Gyorsan a hajókhoz. Nem is süllyedünk. Én előre gondolkodok. Más, hogy néz ki a hajó, nem? Igen, ez más. Ez nem a Titanic. De ez a Titanic. Zenet van a természetnek. Csak még nem süllyedtünk el. De szép az Ez a idő. Titanic. Ez a Titanic, csak gyere fel. Megyek, csak döglődök. Itt a lép. Futok. Itt a lépcső. Gyere, Srácok, gyere. megtekintéses kihívás. Ha ezen a videón szintúgy meg lesz a 70 megtekintés, jön a harmadik Itt rész van, és egyben, lesikodat. harmadik rész és egyben az utolsó rész ebből a sorozatból. Szóval pörgessétek. Megéri megnézni. Itt már van, itt van a hajó. Azért nehogy Én beülj, már gyere beültem. már. Te kérlek, ne ülj be. Csak most az egyszer már itt. Jó. Ezt meg Jó. leeresztem. Le se lehet még ereszteni. Én kíváncsi vagyok, mikor látjuk meg a jéghegyet. Menjünk Arra előre én és, is. és nézzük meg, hogy mikor látjuk meg a jéghegyet. Vagy nem. Meghaltam. Sőt, nem meghaltam. Még szakadni se szakad a hajó. De mikor látjuk már ezt a jéghegyet? Foggam sincs. Este volt az ütközés, emlékszem, már láttam a Titanicot, és este volt. Szóval lehet, most is esteledik, lehet most lesz. Futás előre, futás előre. Oh! Leesik egy ember! Sajnálom. És leesett! Ott van az oldalán a hajónak. Elütöttük? Nem, ott van az Elütöttük? oldalán. És leesett a vízbe. Aztán Jaj, de sajnálom. szegény. Ott van! Ott a jéghegy, srácok! Nézzétek, ott a jéghegy! Én nem Ott van. látom, várjál. Ott van előttük. Én nem látom. Új, hogy nem látod? Kiszúrja a szemed. Ott Hát van! én nem látom. Teljesen nincs ott. előtted. Egy nagyon nagy jéghegy ott van. Gyorsan kormányoz! Akkor fussunk. Kormányozás! Csaj, Gyorsan kormányozni kell, kormányozni kell! kerüld el. Gyorsan, Nem gyorsan, látom én gyorsan! most se. Hogy nem Nem látod? töltik a jéghegyet. Nem töltik be. Nem betöltik. Kosz nélkül. Nem, muszáj menni kormányozni. Ott van teljesen előtt. Jó nagy jéghegy. Azt ide hangosan. És elkerüljük, és pont neki megyünk. Jó, most már megvan. Itt van már. Most már betölti a jéghegyet. És ráugrott valaki a jéghegyre. És elütsük. És... Hát kicsit megcsikizi az és oldalunkat. megsúrolja. És megsúrolja a jéghegy az oldalunkat. És ugye sűj. Addig gyerek ráugrott a jéghegyre. Látom. Az ott marad. Az biztos. Jó rá. Potential damage. Ez azt jelenti, hogy süllyedünk. De hol nem azt jelenti. Már ott az egyik hajó, már sejtszik le. De ne, Lacka, most ne legyünk gyávák. Szép, tisztességes halált halljunk. Az igen. Jó, ne menjünk fel egy hajóra se. Hol vagy? Fent a hajóknál. De, Kis ugye nem, csónakoknál. ugye nem mész rá? Nem hagysz csárba. Á. Én nem olyan vagyok. Jó. Vagy. Meggyőző volt? Hát nem tudom, mert felültél? Igen.
Ne legyél már köcsög, kérlek. Dehogy is. Marci, te hol vagy? Mutatok neked valamit. Most megyek oda, ahol te vagy. Itt vagy. Hol vagy? Meg fel. Menj a hajó elejére. Ilyet én is tudok. Átbugolok. És én meg pufárás, nem előre. Most előre kell csinálnod. Nézd. Figyeld. Az igen, ez aztán ugrás. Figyelj! Az igen. De süllyed, na be mi megyünk előre? Na, most laggolok. Laggolok, akkor mégis visszatért a lagmumus. Igen. Mi megyünk előre. Még látszódik egy jég, egy ott van. És tényleg. Darabjai. Hamarosan elkezdő süllyedni, szerintem. Itt van a darabok a jéghegyből, de ott Látom. hátul még nagyba is látszik hátul. Megnézem a hajó hátulját, hogy már süllyedett. Nem akar ez a jégdarabka elolvadni? Hát nem, mert szerintem most hideg van. Valószínűleg. De miért van hideg? Nem tudom, mert itt el van gondolom, mert nem tudom. Ja, jókat. Lassan megállunk. Szépen lassan Most megállunk. kezdünk a süllyedni. Hamarosan süllyedünk szerintem. De jó segítő van a Titanicnak. Süllyedjél már. Vagy a Jamie ez a süllyed. Ez egy év lesz, mert el süllyed. Már süllyed. Én elestem. Tényleg? Hát még nem, csak Nem úgy úgy csinálni látszik, várjál. Te rossz helyen vagy, mert pont hogy az a hátulja, nem eleje. Ez az eleje. Oh. Mert hát nem biztos, de arra fel a süllyed, azt látom. A gyereknek az a neve, hogy Stranger. Egyikre meg az a neve, hogy Vecna. Konkrétan arra van a hátulja, vagy nem biztos, hogy arra van a hátulja, de arra süllyed, azt látom. Ide az elejére. Ami elvileg, nem tudom. Szóval Latka, minél hamarabb gyere onnan. Ha nem akarsz meghalni. És jó Istenem. Gyors. Tessék? Mi? Mert a gyereknek, akinek Stranger Things... Mi? Semmi. Már a felelem van. Ha belenézel a vízbe, akkor már látod, hogy a piros része már lenn van a vízbe. Elsüllyedt az eleje, nem? Nem, már majdnem. De ugye nem tudom eldönteni, hogy melyik az eleje, szerintem ez az eleje és az a hátulja. Csak errefele. Mindjárt jön a víz. Már elég Az igen. már elég ízél. Amúgy. Ezt itt Picit. már le tudnánk menni. Az igen. Én nem akarok lemenni, nyugi. Biztos, kedvéért leveheted? Mit? Hajót. Miért hívják a Titanicot? Mi? Miért hívják a Titanicot Titanic? Titanicnak? Hát azt én nem tudom. Valaki mit? elnevezte. A hajót úgy, gondolom.
Tényleg mindjárt el fog süllyedni. Mindjárt Ha süllyedik, már Laci. dől. Már dől. Már a víz van mindjárt ott. Jó gyorsan elsüllyedt. Szerinted mennyi idő alatt süllyedt el a Titanic? Megsebesült, aztán még ment egy kicsit, utána megállt, aztán még egy óra, 2 óra, még elsüllyedt. 2 óra. 2 Szerintem is. óra volt. Azt már mennyi Volt az 4 is. részeben van. Amúgy meg 4 óra volt, tehát Valaki próbál menekülni a kis csicska. oszta. Gyereknek az a neve, hogy Titanic. Aha, nézd már, ott már bejön a víz. Szóval hamarosan mennek kéne, de még nem megyek, még ott az izgalmasság kedvéért még maradok. Mikor a gyerek belemegy a vízbe. De azok már akarnak halni szerintem. Új. Most már én is inkább. Lassan menni kéne. Lassacskán, de menni kéne. Hol vagy? Itt a legvégéig fele. Már itt látom a vizet. Te hol vagy? Fogalmam sincs. Vég az elejébe? Vagy a közepébe? Jobb oldalt a hajó. Jobb oldalt a csónakoknál. Én is mindjárt megyek, mindjárt teszek, csak egy kicsit várok. Megyek inkább. Itt vagy. Szia! Látod itt már? Switch. A legalján a hajónak. Nem. Akkor A képernyő, és ott van az a mellén. Pákra. mellén. Hol? Merre van itt mellén? Hát én nem látom. Van a képernyő. Melyik az a táska, vagy melyik? De hogyha visszanézem a videót és látom rajta, olyan nyakas adni. Táska nincsen. Lacka, meghaltam. Az igen. Konkrétan. Bárcsak. De most benne vagyok a mindegyben. Megyek a levegőbe. Uff. Az nagyon jó. Majd megyek vissza. Jó, ez az. Leestem a Titanicra konkrétan. Nagyon jó. Na, én megyek keresni bugokat. Mit csinál? Laggot. Mondjuk már az egész lag. Itt van vagy 3 hajó lent. Látom. De megígérted, hogy... Menjünk az egyikre. Nem. Megígérted, hogy maradsz. És meghalunk tisztességben. Nem ígértem meg. Nem ígértem meg. De megígérted. Nem ígértem meg. De Nem ígértem meg. Na mit? Hát, hogy itt maradsz velem, és meghalunk tisztességesen. Légy Fogok. Jó, Miért? talán. De bebugoltam. Nyomd meg még egyszer ugyanazt a gombot, amit nyomtál. Szerinted mit nyomkodott? Hát akkor te meg vagy menekülve. Marci, akkor már leengedsz. Itt a vizecske. Gyere te is. Nem, én Lacika tisztességre halok meg. Bye, Lacika. Viszlát. Sok szerencsét az életnek. Szia! Ja. Megyek előre. Ja, Amúgy úgy hiányzol senkinek, szó. Na. Lacika, de
ott fogsz maradni egy helyben, mert nem tudsz elezni, mert be van bankolva. Igen. Én nem Meg az fogok itt van. elsüllyedni. Hát nem fogsz, de legalább nem tudsz, ott maradsz egy helyben. És léptelek előre, megnézem mi van ott. Látlak. Ez nem az. Titanic is fennmaradt veled. Ó, srácok, 10 fenn menj a... Ezt ki nem. Nagyon lagos a játék, nem ajánlom senkinek. Bebuggoltam. Nézzétek! Ó, nem tudj. Ez nem 10 perc. Az igen. Az igen. Hihetetlen komment. Az jó volt. Nézzük csak. Mára vagy? Még ott vagy? Ó, száraz. Asztalon. Sok sikert, Marci. Jó, én eresztem le a hajót éppen. Reggel óta. Túl kell érjek nekem is, nem csak Lacikának. Nem. Csúszok lefelé, csúszok lefelé, csúszok lefelé. Bele fog csúszni a vízbe. Gyorsan azt a hajót Gyere kell elengednem. csónakba. Mindjárt megyek, csak elengedem azt a hajót. És megy le. De nem. Na, menj, bebuggoltam. Élet fel. Jó? Bő. Ne, most Félbe szakadt fog szakadni. A félbe szakadt. Jó, és majd gyorsan le kell engednem a hajót. Menj már le a hajó. És nyomok egy bukfentet konkrétan. Random nyomok egy bukfentet. Álljál fel. Mondom, álljál fel. Mert ez nem van már. Édes jó Isten. Vagy ha ez nem van már az a hajó? Tessék? Az a csónak nem van már? Hát. Talán. Szerintem nem van. Leugorjak? Leugrottam. Eltűnhetek. Gyere hozzám. Megyek, csak... Jaj, ne! Ez nincs lent, ez a hajó. Van egy olyan probléma. De ez no probléma, hogyha itt leszek. Akkor... Bele vízbe. Eltűnt a hajó. Még nem teljesen. Most hogy... Na! Miért süllyed el? Na azért. Ő csak le. Hol vagy? Ide Végig kérek, kell hogy nem nézzem. tudok. Végig kell néznem, hogy elsüllyed a Titanic. De már nincs itt Titanic. Titanic. Most maradj egy kicsit Menj le csendben. a víz alá, szóltam. Menj le a víz Maradj alá. egy kicsit, maradj egy kicsit csendben. És vége. Úristen, végignéztem, hogy elsüllyed a Titanic. Most megkeresem Lacikát. Itt vagyok melletted. Ez vagy? Igen. Szia. Ez az, szia! Még mindig bedőlve. Ezek állok el. Mi az? Zsákna. Valaki!
Mi történik? Vekna! Azt a rohadt! Mi? Levegőben vagyok! Vekna! Belefekesd a vízbe! Stranger Things. Stranger Things. Jézusom! Stranger Things. Valaki tart a levegőbe! Úristen! És Mondom, hogy belesd a Vekna. vízbe! Vekna átka! És beültem, Lacika. Ott a gyógyítanék. Ez az új Titanic. A kis vízi biciklin. Liverpool, az van live, vagy Liverpool. SS Titanic. Liverpool. Aranas. Na srácok, köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Ez videó ennyi lett volna. Én Marci voltam. Én Lacika voltam. Sziasztok! Sziasztok!